szomorú. Énekel. Bú, poci, szomorú. Gulárnyakú. Leesik a fejed, sokat nézed a hűtőt. Figyelj, énekezd már, hogy bú, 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 poci, szomorú. Belecsíp a popódba. Belecsípje? Oda. Belecsíp. Csipi. Csipisegjen, csipi. A másik is megcsípja a popót. Figyelj csak, Vivi, mondd azt a Jocónak, hogy hangosan nem hallja. Mondd azt, hogy Jocó! Hogy kiabáld neki azt, hogy Vivi, ide Jocónak, figyelj! Figyelj! Vivi, kiabáld ide a Jocónak. Vivi, nincs több. Vivi, nézd ide. Jocónak kiabáld azt, hogy majom. Ez erős hang. Hangosan figyelj. Mondd azt a Jocónak, hogy majom. Majom. Nem mondod? Mi kell még? Mi? Ez? Mondd azt, hogy igen. Mondj azt, hogy kérem. Mondj azt, köszi. Mondj azt, köszi. Másik? Ez? Aha. Ez? Biztos? Bazd meg. Ez? Ez leesett. Ez nem volt. Menj innen. Mondd azt a Jocónak, menj innen. Mondd a Jocónak, menj innen. Na melyikkel még? Melyiket kéred? Figyelj csak, Vivi, mondd már Jocónak, hogy mit veszel a pénzből. Vivi, Vivi, mit veszel a pénzből, amit kaptál ma a boltba? Anyád picsája. Azt is oda volt. Figyelj, Vivi. Vivo, mit veszel a boltba a pénzből? Mit veszel a boltba a pénzből? Az igen? Ide figyelj te! Ganyi. Igen, igaz. Pincsúrkát. Fogod te itt nekem szétszórni? Ki vagy te? Elég! Mindent! Utolsó szerint! Mondd azt, hogy menj innen! Mit? Ide egyet a szemed alá. Ide. Mit veszel a boltba a pénzből? És még? Tóját. Mondd azt a Jocónak, hogy kifingja őt le. Kifingja a Jocót le. Vivi, kifingja le a Jocót. Mondjad azt, hogy... Mondjad, fingja le a... Ki szeretnél jönni? Igen.